Talán, ha valami csúnyát mondok, majd megjelenik. Bakker! De sok fej! A multiverzum eltörlése nem volt elég. Fogd be! Nincs jelentősége, ha senki sem érdekel! Rajtad a rivalda fény, én pedig csak szóba sem esek! Ezt már nem úszod meg! Kökölj meg! Azok ott bombák voltak? Meg is van. Legközelebb előbb adom át a tartozásom. Psz, ki ez a hobó? Idióta. Ez mégis milyen név? Én pedig távozom, skacok, sok sikert a... Wow. Rád emlékszem. Itt az esély megölni két marhat egy csapásra. Jó édes! Déjà vu. Miért ütöd magad? Miért ütöd magad? Miért ütöd magad? De ciki. Nem tudtam, hogy az Cross. Kis ilyen kinyíratta magát. Mégis mi a fenét csinált ott?